Szia! Szia, Tütü! Hát, szia, Zoli! Ne haragudj, elaludtam. Hát, észrevettem. te én olyan álmos vagyok, hogy napokig el tudnék aludni. De ez tényleg remek. Nem mesélnél inkább valamit? Na jó, mit szeretnél, Tütü? Hát mondjuk, ha már ennyire nagyon álmos vagy, akkor valami álmos mesét. Keresünk neked egy álmos mesét, jó? jó. Na, nézzük a nagy könyvet. Hát, csak el ne aludj közben. Megígérem. Na nézzük, Na? itt van a mese a rákról, a szemüvegről és a lámpáról. Hát szerintem ez nem elég álmos. Na nézzük, itt van egy Na? a vízimalomról és a gesztenyéről. Mm. Nem, nem, nem. Na várjál. Hú, tütű. Igen? Ez lesz a jó mese. Nem? Ez tetszeni fog. Nem. Kása Fanni Laura, Pite a Kissün és barátai. Ebben a téli álomról is szó lesz mondani. Egyszer volt, hol nem volt, volt egy nagy kerek mesebeli erdő. Ez a hely tele volt hatalmas fákkal, sok bokorral és kis tisztásokkal. Itt élt egy Pite nevű Kissün három barátjával, Dörmivel a Kismackóval, Sutával az őzgidával és a Répával a nyoszival sokat játszottak együtt, barangoltak az erdőben, sülve-főve együtt voltak, rengeteget nevetgéltek. Tavasztól őszig négyesben voltak, de télen csak hárman játszottak, mert a süni ilyenkor téli álmot aludt. És mikor Pite minden tavasszal felkelt, barátai elmesélték neki, mi történt még ő szunyókált. Ez a kis állat csak innét ismerte a telet, Tavasszal mindig sokat sétáltak az erdőben, hogy lássák a megújuló természetet. Gyönyörködtek a madár és a nyíló virágokban. Nyáron élelmet gyűjtöttek, és sokat ettek. Meglátogatták az erdő új lakóit, akik ekkor születtek. Sokat hűsültek a nagy fák alatt, és játszottak, és játszottak, és játszottak. Ősszel gyűjtögették az eledel télire, ebben egymásnak segítettek. Segítettek Pitének a levelek gyűjtésében is, a téli kuckó elkészítésében. Ősz végén elkísérték pihenőhelyére a kisünt, elbúcsúztak tőle. Betakargatták falevillel, Pite pedig mély álomba merült. Beköszöntött a tél. Megérkezett a hideg, s lehullott a nagy hó. Ilyenkor a barátok meghúzták magukat az odújukban, Néha-néha együtt kimentek sétálni a hóborított tájra. Így ment ez minden évben. De egyik télen furcsa dolog történt. Hirtelen hatalmas szélvihar kerekedett, s elfújt a pite fejéről a hótakarót és az avart. Ő azonnal felkelt, mert nagyon fázott. Rémülten nézett szét. Ilyet még soha nem látott. Ismeretlen volt minden. Mikor felpillantott, hatalmas fák vették körül, amiről már a levelek lehullottak. Fújta az ágaikat a szél, ijesztő volt. Pite szeme könnyes lett. A táj olyan volt, mintha hatalmas, fehér lepedővel terítették volna le. A fehér hó elvakította a szemét, és félve felkelt, elindult. Annyira fáztak a lábai, hogy alig tudott lépni. Többször elesett a hóba, mert túl mély volt neki sírt és nyőszörgött. Ezt meghallották a közelben játszó barátai. Nem tudták ki az és honnan jön a hang, ezért felkerekedtek megkeresni. Nagy nehezen megtalálták, és meglepetten látták, hogy kis barátjuk az. Te miért nem alszol? Mit keresel itt kis pite? kérdezte tőle Suta. Erre a süni elmesélt mindent. Összedugták a fejüket, hogy most mit csináljanak. Úgy gondolták, a Mati házába viszik először. Mati a hátára vette, és elindultak a nagy hóban. Dörméknél meleg takaróval betakarták, Répa pedig forró kakaóval vidította fel barátját. Most mi lesz? aggódott Pite. Segítünk neked, mondta Répa. Arra gondolt a három barát, hogy másnap építenek neki egy új kuckót addig pedig dörméknél lakott. Fáradt volt és álmos. Hmm. De a társai mindenben segítették. Másnap elkezdték építeni az új házat. Suta hozott fát, répa szalmát, dörmű pedig, amit csak talált az erdőben. Pite takaróba csavarva nézte őket az ablakból, és a térről gondolkodott. El is készült a házikó. Szép, magas, erős, elegáns lak lett. Amit már nem tudott elfújni a szél, a süni boldog, megölelte három barátját, és megköszönte nekik. Elbúcsúztak egymástól, Suta, Dörmi, Répa elment haza. Pite a vadonatúj házába ment, és egyszerre mi álomba zuhant. Hosszú volt a tél, de főhősünk álmát semmi nem zavarta meg barátai pedig egész télen eleséget kerestek, és együtt játszottak. Alig várták, hogy tavasz legyen, és a sünd felébredjen, hogy megint négyesben lehessenek. Itt a vége. Fuss el véle. Szia tütű, szép álmokat. Szép álmokat, gyerekek.